A mai videóban meg fogom próbálni kivinni a Plus Acid Keyboard Escape Word 1-et hátrafele. És a videót ötlet Kenzie-től vettem, szóval innen is köszi. Na de vágjunk bele. Na szóval guys, szerintem próbáljuk meg, hát ez így easy. Vagy nem! Na de akkor újra, ezen is simán átfutok. Nem tudom, hogy hol van a ballerina cappuccino, de ezen is. Jó, így. Ne, begyűjtöttem a 3 vén. Jó, hol a ballerina cappuccino, azt nem tudom. Aha, ott van. Ennél a golyósnál. Jó. Megvárjuk, amíg jön. És ne, túl gyors vagyok. Jó, akkor a speedet azt lejjebb veszem. Egy ilyen, nem tudom, lejjebb vagyom egy ilyen, nem tudom, egy ilyen 100-asra. Vedd már a 100-asra. 100-asra. Gyors. Jó, nem, ez így perfect, ez így pont jó. De ne, begyűjtöm az 1 vint, bro. És ezt kikapcsolom. Ne, úgy is látszódik az 1 vint. Na hát akkor mindegy. Akkor... Ne! Ez, jó, az zsátszok nem ér, de mindegy. Aha, és így. Most jön. Jó. Jó. Jó, és most már menjünk. Jó, nagyon szép. És itt meg... Ott, de nem ugrik, no way. De akkor így, ezen simán átfutunk. Ballerina cappuccino. Júj, ott van a ballerina cappuccino. Aha, na ez mikor jön? Most ment el, akkor így. Így. És futás. Jó, let's go. Pam. Túl gyors voltam majdnem. Így van. És ott arra kell. És így van. Így. Itt erre. Itt erre. Próbálj meg erre. Ne! Nem arra kellett. Na de akkor. Go. Újra megpróbálkozzunk. Jó, jó. Ne, begyűjtöm az 1 vint. Aj, ember, jó, ezt újra, így. Így, és de nem, amúgy, de bro. Jó, akkor erre megyek, így. Hol a ballerina cappuccino, hogy az ott volt középen. Aha. Jó, jó, jó. Nem megyünk erre, így. Jó, a ballerina cappuccino az ott van, jó. De begyűjtöm a 3 vint, azt amúgy nem hiszem el. Hát, aj. Na jó van, most nem gyűjtjük be a vineket, hanem így szépen, jó, nagyon szép. Jó. Most jön ez a izé, jó. Akkor, jó, nagyon szép. Így, ide. Jó, és így hátrafele. Na, akkor ez így. Ne! Ember! Oké. Nagyon szép. Hol a ballerina cappuccino? Hol van? Jó, nagyon szép. Ezt megvárjuk. Most jön, akkor most kell menni. És bepróbálkoztunk, és sikerült. Jó, ezt így, ugrás, így. De ne! Hát, hogy még lejjebb vegyek a speedemen. Lejjebb veszek egy 60-asra, megnézzük. 60-as milyen. Aha, ez is szépen, nagyon szép. Hol a ballerina cappuccino, Jó. Most jön. Jó, nagyon szép. És bam, meg is van. Oké. Itt akkor ugrás. Még erre. Ugrás. No way, ember.
Azt kell, hogy mondjam, hogy ez nem lesz könnyű. Azt kell, hogy mondjam, na de akkor most megcsináljuk. Fel kell készülni. Oké, na akkor indulás, és jó. 60 a speed az lehet, hogy egy picit kicsi. Aha, 60 a speed az egy kicsit kicsi, de akkor átrakjuk 80-asra, és így indulás. Így, go. Hol a ballerina cappuccino? Nem látom. Jó, jó, szép. Jó, most elment, most kell. Új, jó. És így már menőtünk, nem? Pont, hogy átértünk, és itt meg így ugrás. Itt is. Így, itt is. És itt hova? Oda? Most így, meg úgy. Ugrás, így. És let's go, gyerekek, meg is van. Aha. És itt meg a stage 5. Ajjaj. Jó, amikor... Jó, most kell. Jó, ez könnyű, ez nagyon szép. Jó, itt hanyas, 30-as kell, de itt a speedemet rakom 300-asra. Azért nem 300-asra, egy 200-asra rakom. Most nézzük mikor jön, és... Ne, jaj. Hú. Jó, nem, ezt még megvárjuk. És ide rakjuk a 300-as speedet. Ne! No way, guys! Az hogy volt? Ne! Na de akkor most megpróbáljuk megint. Jaj, de laggolok! Ne, de nagyon belaggoltam. Tényleg amúgy a speedet azt lejjebb vehetnénk. Egy ilyen, jó, egy 150-esre. Jó, 150. Az baj, még ez is picit gyors. Akkor maradjunk a 60-nál. Vagy nem, az meg túl kicsi, akkor 80. Jó, még már remélem, hogy jó lesz. Jó, nulla ballerina cappuccino. Jó. Ez mikor jön? Jó. Oda átérünk. Nem értünk át. Pont nem értünk át oda. Na de mindegy, nem is gond. Vagy hát igazából gond, de mindegy. Hol a ballerina? Jó, ott van. Jó, most kell menni. Jó, ide. Nagyon szép. Itt, ja, ne. Oda. Jó, nagyon szép, és így már beérünk. Jó. Van, ugrás. És ide még egyet ugrás. Mutatja a nyíl, hogy arra kell. Jó, nagyon szép. És... én meg erre. Majdnem leestem. Júj. Let's go! Na hát igazából ezt is kivittük. Vagy hát itt már voltunk. Mikor kell? Most kell. Jó, hát ennél már picit hanyas. Level 30. Hát igazából ide rakom egy 200-asra a speedemet. És amikor hallom, most kell menni. Mikor lesz vége? Jó, itt lesz vége. Itt meg akkor... ne, bejön a Join Community. Ne, de bejön a Join Community, az, mi ez? Event Notify, vagy mi a drákom már, bocsánat, de... ember... ne, begyűjtöttem a 3 vint. Nem akar... majdnem begyűjtöttem az 1 vint, de elkap a ballerina cappuccino, ezt nem hiszem el. Belső nézetbe rohadtul laggolok. Ne. Jó, így perfekt. Jó. Ne! Jó, ide, érkezzél be. Ez mikor jön? Most fog jönni? Ne, nem ment még el, bro. Jó, akkor menjünk.
Begyűjtöm a 3 videóm, amúgy vegyünk már valamit az item shopban, 15%-os, 3 millióért. Csak ilyen 3%-os. És így akkor több előkapom, nem 1,7 millió. De nem, amúgy, de ne gyűjtsük már be a kupát. Jó, let's go. És itt meg mikor jön? Jó. Jó, let's go, ez is kész. Túl gyors voltam, ne. Jó, hogy 80-asra állítjuk. És go, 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 go. Let's go, let's go. Jó, ez mikor jön? Most jött? Jó, akkor indul el. Jó. Ide beállunk szépen. Még ide is, azért ne legyünk ilyen. Türelmesek vagyunk, türelmesek. Pam. Jó, nagyon-nagyon szép. Jó, ide is. Úgy. Így ide. És így. Ide. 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 És let's go, kész. Na, akkor most ez könnyű, ez könnyű. Ez könnyű. Ide viszont rakok egy 200 speedet. Jó, és akkor mehetünk is. Mehetünk is. Majdnem utolértem a izét. Jó, és hát itt meg. Ne! Na jó, van srácok. Jó, most megint ezt megcsináltuk. Így. Ide kell, ide kell, ide kell. Jó, nagyon szép. Jó, ezt így kell. Ne, belementem! Ez nehéz lesz, azt kell, hogy mondjam. De akkor go! Az baj, 200 speed. Nem 200 speed. 80 a speed. Let's go. Itt még 80 a speed, azt utána majd átállítsuk. Jó, a ballerina cappuccino easy. Jó, kivárjuk szépen. Itt már mehetünk, nem? Jó, jó, nagyon szép. És itt ugrás, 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 ugrás. Hol vagyok? Ja, jó, minden rendben van. Ugrás. Itt erre. Jó. Ugrás. És itt meg erre, nem? Igen. Jó. Megvan. Most melyik jön? Ez melyik? Ja, ez. De rakok 150 speedet. Jó, kész! Kész, kész, kész. Ide akkor már mehet 200 a speed. Utol fogom érni. Let's go! Nagyon szép! És itt meg. Itt meg. Ne! Ez nagyon béna volt. No, gyerekek, ezt nem hiszem el. Na jó van. Most már meg kell csinálni. Jó. Na, go! Let's go! Így. Jó, ballerina cappuccino, menj innen. Ez most melyik jön? Most az. Jó. Ne! Nem hiszem el, guys. Jó, ballerina cappuccino easy. Azt megvárjuk mi, türelmesek vagyunk. És mi mehetünk. De bro, jó. Elegem van. Jó, elegem van. Nem. De bro, elkap a ballerina cappuccino, nem hiszem. De ne, begyűjtöm az egyvényt. Facebook most. Bro, Facebook. Mit keres Facebook? Na de mindegy, guys, akkor most már megpróbáljuk. Nagyon jól megcsinálni. Ballerina cappuccino. Takarodj. Nem hiszem el. Bro, és igen, azt srácok, el szeretném mondani, hogyha
ez a kihívás legalább fél órán belül nem sikerül, akkor a kommentbe le kell nekem írnatok valami kihívást. Ja, na de akkor itt meg. De nem amúgy, de hogy? Lehet, hogy ez fél óra alatt nem fog sikerülni. Jó, nagyon szép. Jó. De ne, de hogy ezek a vinek, ezt nem hiszem el. Ez nehéz. De amúgy hogy, ember? Na jó van. Ezt feladom. Csináljuk. Szépen nyugisan csináljuk akkor. Megvárjuk. És ide indulunk, ide rakjuk. Ide rakjuk magunkat. Itt nem látok, te ide kell, jó? És akkor itt tudom, hogy kell, így. Bam. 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 De mi amúgy, de... Aj, nem már. Jó, menjünk. Nagyon szép. Jó. Itt meg már easybe tudjuk, hogy... Itt meg már easybe tudjuk, hogy mit kell. És én srácok, azt kell, hogy mondjam, én még próbálkoztam egy picit, de nem sikerült. Mentem egyet, de nem sikerült, mert itt egyből leestem. Hát, srácok, lassan letelik a fél óra. Most van kb. A 20. perc, vagy nem tudom, de lassan letelik. Viszont én nem tudtam ezt megcsinálni, de fél óra alatt sem fogom szerintem ezt megcsinálni. De írjatok kihívásokat kommentbe, azt kell, hogy mondjam. És én teljesítem. Na, csumi!